Vadászünnep a szokásos trófeamustrával. A kocsolai vadásztársaság kétségtelen megadja a módját az errefelé szép számban előforduló dánvad elejtésének. Az idén másfél hónap alatt kilőtt formás és egyben súlyosabb trófeákat a település vendégházának udvarán kellőképpen feldíszítve most is kiállították. Ez is a kocsolai vadászrituálé szerves része. Jövőkkel gratulálok, még nagyon-nagyon ilyen szép vadász élmények. Legyünk közösen részesek. Rekord nincs az idei szezonban, már ami a dámlapátosok levadászását illeti, hozzák az erős átlagot, a 3,5 kg-ot, és az elejtett vadak átlag életkora 8-9 év között mozog, ami mindenképpen optimális, kívánatos. A dámot úgy megbecsülni vadászatkor nagyon nehéz, mert a lapátnak a vastagsága azt hozza a súlyt, és akkor itt is van olyan, amire azt gondoltuk, hogy hú, de mekkora az 4,39 kg lett, és amire azt gondoltuk, hogy hát ez körülbelül 3, és az meg 4,70 kg lett. Az idén idézőjelben késett egy kicsit a barcogás is, mert nagyon melegek voltak, és akkor ezáltal késett a barcogás, de próbáljuk ez a október 10-20-a között úgy azért azokat a dámokat, még a barcogás, még a teknőjükben megtalálni, és akkor de csak olyan egyéneket vadászunk, ami golyóérettek, vagy abnormis, vagy valami olyan vagyok, tehát erre nagyon-nagyon vigyázunk. Nem ünneprontásnak számba, de a látvány, a tények miatt nem lehetett szó nélkül elmenni az aggancstő sérülések mellett, mindez a kiállított trófeák többségén sajnos bemutatható volt, amely betegség kiváltó okaira a biológia tudománya se tudja momentán a választ, ami az egész országban fellelhető dánvad állomány záros határidőn belül megoldandó problémája. Az első indítatás az volt, hogy a birkának a területen lévő jelenléte, ez az úgynevezett büdös sántaságnak a problémája, de végül is kiderült, hogy ez nem fedi a valóságot. A kutatások folynak, de csak részeredmények vannak, ami hát még nem teljesen publikus arra vonatkozóan, hogy hogy lehet ezt megállítani. Kocsola dánvadban gazdag, 10 tag alkotja a 3000 hektáron gazdálkodó kocsolai dám vadásztársaságot, akik egyben földtulajdonosok is. Egyébként a gimbika is előfordul, de ez nem jellemző. A vadban való gazdagság, a vadászturizmus létezése idegenforgalmi vonzerővel bír, amiből maga a település is szeretne idővel profitálni. Nagyon szeretném, ha ebből a későbbiekben tudna profitálni, igen. Tehát itt ez a vendégházunk, ami erre szerintem alkalmas lenne, hogy egy jó profitot termeljünk ebből. Elég sok vendég látogat ide a vendégházunkba évközben is. Helyet biztosítunk a vadászoknak, a vadásztársaságnak, úgyhogy szeretném is megköszönni Börcsök Zoltánnak és az egész vadásztársaságnak, hogy számunkra ezt biztosítja, vagy hogy mi lehetünk ennek a jelentős eseménynek a házigazdái. És remélem ez a jövőben is egy jó kapcsolatot fogunk ápolni a vadásztársasággal. A 2021-es budapesti vadászati világkiállítást a szakma óriási eseménynek tartja, itt Kocsolán is, a dámvad fellegvárnak számító Kocsola Dombovárral Tamásival közösen ebből az alkalomból már jövőre egy nagyszabású kiállítást és egy sportversenyt szervez. Úgy terveztük, hogy 2021-ben Dombovár városa Tamásival közösen trófea kiállítást fog szervezni ebből az apropóból, rá két hét múlva pedig egy koronglövő versenyt fogunk Tamásiba szervezni.